Kedves nézőink, szeretettel köszöntöm Önöket az Identitás című műsor következő adásában. Örülök annak, hogy ismét láthatjuk egymást, legalábbis így a képernyőn keresztül, bár jó lenne sokszor a valóságban is elbeszélgetni azokról a dolgokról, amik itt felvetődnek témaként. A mai adásban is először Zsiga Attila fog nevelési perceket tartani. Én azt gondolom, hogy nagyon hasznos gondolatokat mond. Utána Báthori Ildikó a gyermekeknek fog mondani egy történetet, de bizonyára önök is rájöttek arra, hogy ezek a történetek nem csak a gyerekeknek szólnak, hanem nekünk is sok tanulságot rejteget. A végén pedig egy rövid állítatba szeretném összefoglalni a mai alkalmat. Én annak örülök, hogy együtt lehetünk, és kívánom a Jóisten áldását önöknek. Köszöntelek szeretettel, Zsiga Attila vagyok. A WHO, az Egészségügyi Világszervezet azt mondja, hogy 2020-ra a társadalomnak és az egyénnek legnagyobb terhet jelentő betegség már nem az agyvérzés, nem a szívinfarktus, és nem a rák, és nem a hasonló betegségek lesznek, hanem mit gondolsz, micsoda? A depresszió. A depresszió? Hogyan jutottunk idáig? És miért 2020-ra? Miért nem 1986-ra? És 1522-re. Miért jutott el a világ, hogy 2020-ra ez lesz a legjelentősebb probléma? Szeretném, hogyha ebben a néhány percben most erről gondolkodnánk. Először szeretnék neked mondani egy érdekes kis mondást. Fiataloktól hallottam. Következőképpen hangzik. Próbálj meg elemezni, jó? Depi vagyok, öngyi leszek. Peti vagyok, gyöngyi leszek. Na hát, próbáljuk meg elemezni, hogy mit jelent ez a kis gondolat. Nyilvánvalóan viccnek szánták, de tudjuk azt, hogy mindennek van valami igazságtartalma. Tehát próbáljuk elemezni, akkor ki beszél? Egy Peti nevű fiú. Mi a baja? Az, hogy Depi. És ez a Depi Peti milyen megoldásokat lát? Lát két megoldást az ő problémájára. Az egyik az, hogy mi lesz ő? Öngyi. És mi a második megoldása? Az, hogy gyöngyi. Milyen érdekes. Minden stressz helyzet két véglet felé tol bennünket. Ezt úgy hívják, hogy üs vagy fuss, fight or flight, küzd vagy menekülj állapotok. A Depi Peti fight or flight helyzetben van, ezért mit gondolsz, melyik az üs és melyik a fuss állapot? Ugye a fuss állapot, ez a Depi megoldás, és az üs állapot, az mi lesz? Majd akkor én gyöngyi leszek. Extrém megoldásokat keresek a problémáimra. Nem találok megoldást arra, hogy boldog legyek, nem érzem már jól magam, akkor ki kell tágítani a lehetőségeimet. Már nem elég a biciklizés, extrém biciklizés kell, és nem elég a sima szórakozás vagy kikapcsolódás, extrém megoldások kellenek. Hogyan jutott ide a világ? Miért kellenek az extrém megoldások, és hogyan kapcsolódik ez a depresszióhoz? Szeretnék olvasni valamit. A Bibliából olvasom a következőt. Nem olvasom végig, csak a fontosabb gondolatokat emelem ki belőle. Azt mondja, hogy lesz egy kor. Mégpedig azt mondja, hogy az utolsó napokról beszél. Az utolsó napokban pedig nehéz idők állnak be. Ezt mondja, így kezdjük, azt pedig tudd meg. És mi ez a nehéz idő? Azt mondja, hogy mert lesznek az emberek magukat szeretők. És aztán beszél a pénzsóvárgásról, meg hálátlanságról, meg szeretet nélkül valóságról, meg rengeteget felsorol, és utána úgy fejezi be, hogy elkezdte, azt mondja, hogy inkább a gyönyörnek lesznek, mint Istennek szeretői. Hogy vagyunk mi most? Szeretném megkérdezni, hogy most kinézel az utcára, ma elindulsz majd munkába, vagy hazajössz munkából, attól függ, most éppen nálad hány óra van, akkor a kérdés az, hogy mit láttál, vagy mit fogsz látni ma. Embereket, férfiakat és nőket. Min gondolkodik ma egy átlag ember? Erre nagyszerű kutatások vannak, tehát ezt nekünk nem kell kitalálni. Miről gondolkodnak a nők leggyakrabban? Na, kedves férfi nézőink, kitaláljuk, hogy a nők miről gondolkodnak a leggyakrabban? Hát ezt mindannyian tudjuk. Természetesen a vásárlásról. Egy nap körülbelül 91-szer gondol egy átlag nő a vásárlásra. Ez nem tűnik annyira felüdítőnek. De most, kedves hölgynézőim, találjuk ki közösen, hogy mi férfiak vagyunk, mire gondolunk a leggyakrabban. A férje és az összes férfi, akit csak ismer, mire gondol a leggyakrabban? Hát elárulom. A nőkre. Ezen belül a szexre. A férfiak a leggyakrabban a szexre gondolnak. És ez valójában mi követi? Még két dolog, amire leggyakrabban gondolnak a férfiak. Az első tehát a szex, a második, na mit gondolsz, mi lehet? Az evés és az alvás.
Hát ez csodálatos férfi ideált mutat nekünk, ugye? És akkor most rakjuk össze a kettőt. A férfiak és a nők együtt mire gondolnak? És itt van a 21. század. Vásárlás, szex, evés, alvás. Egy különleges világban köszöntelek téged. Mindenre még ráerősít a média, és ráerősít a modern elme megvalósító gondolkodások. Mit jelent ez? Mit mond a média? Azt mondja neked a média, hogy neked ez jár. Elég szuggesztíven. Neked ez jár. Mert te megérdemled. Törődj magaddal. Szeretném megkérdezni, hogy ez kire irányítja a figyelmedet? Ő rá, vagy ő rá? Természetesen csak kizárólag saját magadra. És mit mond? Azt mondja, hogy vannak dolgok, amit még neked meg kell szerezni. Ahhoz, hogy boldog légy, neked még meg kell szerezni dolgokat. És hogy kapcsolódnak ide ezek a modern filozófiák, vagy modern technikák? Lásd például az agykontrollt. Ahhoz, hogy te megszerezd valamit, ő mit mond? Azt mondja az agykontroll, hogy meditálj, programozd az agyadat. Mire van éppen szükséged? Szükséged lenne egy biciklire? Hogyan kell a biciklit elképzelned? Gyakorlatilag olyan részletességgel, amilyen részletességgel csak bírod. Már érezd a markolatát annak a biciklinek. Nézd meg, hogy hányas a sebváltója, és milyen színű. Érezd a száguldást, hogy a szél az arcodat fújja. Vagy hogyha egyedül fekszel magányosan egy ágyon, mert nincs neked párod, és vágysz egy párra, akkor azt mondja, hogy programozd, és programozd az agyadat, hogy képzeld el, hogy már ott fekszik melletted valaki. Szinte érezd azt, hogy ahogy mozog az ágyon, mert orrébb fekszik, akkor megmozdul alattad is az ágy, vagy érezd az ágynak a melegségét, vagy a lehelletét. És kérdezem, mi történik utána, amikor te kijössz erről a mély tudatállapotról, ebből a mély tudatállapotból kijössz. Szeretném elmondani, hogy az történik, hogy oda nyúlsz, és az ágy hideg. És mi fog történni a kerékpárral kapcsolatban? Nincs kerékpár. És mi fog történni, amikor a tévéből meghallottad a neked jár üzeneteket? Nem kaptál meg mindent. És ide akartunk most eljutni, mert ezeket úgy hívják közösen, hogy veszteség. A 2014-es év, de az ezt megelőző és az ezt követő évek is egyre jobban fokozzák a veszteség élményünket. Mert te elhitted, hogy neked ez jár. És te elhitted, hogy érdemes programozni az agyadat. Azonban szeretném elmondani azt, hogy a depressziónak ez a kulcsszava. Micsoda? A veszteség. Nézzük meg a depressziónak a képletét. A depresszió képlete nagyon egyszerű. Veszteség plusz negatív gondolkodásmód plusz önsajnálat egyenlő depresszió. Itt a recept. Azonban azt gondolom, hogy egyikünk sem szeretne depressziós lenni, akkor nézzük meg, hogy hogyan tudunk ebből megszabadulni. Majd azt fogod mondani, hogy most 5 percben akarja nekem valaki megmondani itt a tévén keresztül, hogy 5 percben hogy tudok megszabadulni a depressziótól. 5 percet nem fogsz megszabadulni a depressziótól, de hogyha követed ezeket a nagyon egyszerű elveket, akkor garantálom neked, hogy nagyon-nagyon szép út áll majd előtted. Akkor nézzük, három kérdésünk van. Veszteség, negatív gondolkodásmód és az önsajnálat. Hogyan tudsz ezen változtatni? Veszteség lesz az életedben jövő héten is? Következő évben is? Elárulom, veszteség lesz. A veszteségen csak egy módon tudsz változtatni. Ezt pedig úgy hívják, hogy igényszint. Lásd agykontroll, lásd média, vagy lásd az összes lehetőség megvalósító gondolkodást, mire bátorít téged, hogy növeld az igényszintedet, és hogyha voltak elvárásaid, ennyi meg ennyi, azok legyenek most ekkorák, és ennyire koncentrálj a vágyaidra. Én pedig azt mondom neked, hogy élj egyszerű életet. Élj szép, egyszerű életet. És csökkend a vágyaidat. Csökkentsd a vágyaidat. Nem igénytelen leszel, hanem visszatérsz a normális állapotra, amiben éltek az emberek a középkorban, amikor még a természetben voltak, amikor még nem voltak kütyük, meg mindenféle dolgok. Legyenek kütyüjeid, csak élj egyszerű életet. És mi történik ezzel a veszteséggel? Az ekkora veszteség lecsökken ilyen picikére. És mit tudsz utána tenni? Ha mi volt a második problémánk? A negatív gondolkodásmód. Erről most nincs időnk sokat beszélni, de annyit mondanék csak, hogy légy pozitív, és keresd meg a pozitív dolgokat, és a harmadik pedig az, amiről múlt héten beszéltünk, hogyha nem önsajnálatba fogsz belemerülni, akkor mi lehet ennek az ellentéte? Nem más, mint a hála. Gyakorold a hálát. Remélem az elmúlt héten gyakoroltad, hiszen kértelek, hogy minden reggel 5 percet szállj arra, hogy keresd meg, hogy mit van. Még egyszer, rakjuk csak össze.
élj egyszerű életet, csökkents az igényszintedet, légy pozitív gondolkodó, és légy hálás. És mi lesz ennek a vége? Pozitív, derűs életlátás. Nagyon köszönöm, hogy meghallgattál engem, és kívánok neked boldog, pozitív, derűs életlátást. Viszontlátásra! Kerestem az élet értelmét, célját. Kerestem a boldogság útját, de nem találtam mást, csak újabb csalódást. Az életem zsákutcává vált. Az álmaim, a vágyaim, mint falak álltak előttem. Úgy éreztem, eltévedtem. Bárcsak segítene most valaki, a kiútat megtalálni, jó irányt ki tud mutatni. Elém jött Jézus, és rám talált, kitárta felém hívón két karját. Azt mondta, kövessem a lábnyomát, most ő vezet az útvesztőkön át. Ha keresed az élet értelmét, célját, ha keresed a boldogság útját, de terhedre van már, hogy annyit csalódtál, úgy Jézus Krisztus épp reád vár. Ha déli bábként szétfoszlottak álmaid, zsákutcába vittek vágyait, a reményt nem kell feladni, mert eléd áll most valaki, és azt mondja, tudok segíteni. Nézd, itt van Jézus, ő rád talált, feléd is nyújtja hívón két karját. Fogadd el őt, mint Isten szent fiát, ő célt mutat az útvesztőkön át. Jézus az út, mely a mennybe fut. Vele éltünk, biztos célba jut. Jöjj, indulj el, nincs másik út. Ő maga a cél és az út. Köszöntöm a kedves nézőket, örülök, hogy ismét találkozhatunk. A mai történetem nagyon-nagyon messzi földön játszódott, Mexikóban. Méghozzá egy férfiről szól, aki
vassal kereskedett, használt vasakat vitt a vastelepre, és ebből szerezte meg az élelemre való pénzét. Egy alkalommal nagyon nagy fogást talált magának. Képzeljétek el, hogy egy fogászati röntgengépet talált, amit kiselejteztek, és az igencsak jó súlyt nyomott, és rengeteg vasat tartalmazott. És ez a férfi nagy segítségek árán felpakolta a platójára ezt a gépet, és elindult vele a vaskereskedésbe. Igen ám, de ahogy rázkódott a gép, az történt, hogy ilyen pici kis acélgolyócskák kezdtek el szétgurulni a platón, amik kirázódtak ebből a gépből. A férfi elment a vaskereskedésbe, leadta a röntgengépet, de a platójának a bordázatán ott maradtak ezek a golyók, elég sok golyó kiszóródott belőle. És amikor ment haza a falujába, ahogy a földúton az autó pattogott, rázkodott, akkor ezek a kis golyócskák végig az út mentén leszóródtak. Rengeteg golyó szóródott le az út mentén. És a helyi gyerekek, amikor ezt meglátták, nagyon tetszett nekik, és elkezdték ezeket gyűjtögetni. Végig szaladtak az út mentén, és ezek a pici kis vasgolyócskák sokkal értékesebbek lettek számukra, mint amit addig gyűjtöttek, kavicsokat, üveggolyókat. És ezt kezdték el gyűjteni, és nagy becsben tartották. Igen ám, de hogy teltek, múltak a hetek, valami nagyon-nagyon különös, rejtélyes eset kezdődött el a faluban, mégpedig az, hogy nagyon sokan megbetegedtek. Voltak, akik hánytak, voltak olyanok, akinek képzeljétek, kihullott a hajuk, sőt, sajnos halálesetek is történtek ebben a faluban. És nem tudták eltalálni, hogy vajon mitől lehet. És aztán valaki rájött, hogy mi a veszélynek a forrása. Ezek a pici kis golyócskák, amik csillogtak, villogtak és nagy becsben tartották őket, ezek rádióaktív anyagokat tartalmaztak. És ahogy az emberek megfogták őket, a kezükben tartották, a gyerekek játszottak vele, sajnos ezek az anyagok kiszabadultak és a szervezetükre hatottak, és ezért volt az, hogy sokan meg is haltak. Persze utána ezt a golyót eltávolították, ahogy rájöttek, az utolsó szemgolyóig mind elvitték, és egy veszélyes hulladék megsemmisítőbb ezt megsemmisítették. Tudjátok, ez a kis apró golyócskák, ezek nekem valamit eszembe juttatnak. Pici, fényes, tetszetős. Ez nagyon hasonlít a bűnhöz. A bűn is valahogy így hat a mi életünkre. Előfordul az, hogy csak hazudunk, mert ugye ezt várják tőlünk, mert a többiek is ezt csinálják, mindenki ezt csinálja. Lehet, hogy a másokról rosszat gondolunk. Lehet, hogy azért, mert hogy elfogadjanak, vagy azért, mert mondjuk valami kecsegtető, a nagyobbak ne talántán még cigarettára is gyújtanak. Vagy heccből elkezdenek lopni, mert a többiek erre biztatják őket. Olyan izgalmas, nem? Mindenki ezt csinálja. De nem vesszük észre, vagy csak későn vesszük észre, hogy a bűn, ha ott van az életünkben, akkor az halált okoz. A vesztünket okozza. Ebben a faluban az emberek későn jöttek rá, hogy az a vesztüket okozta. Én a Bibliában azt olvasom, hogy a bűnnek a büntetése az sajnos halál. Ha ott van az életünkben a bűn, akkor annak halál a vége. De akkor mi a megoldás? Emlékeztek arra, hogy mit tettek a falu lakói, amikor rájöttek arra, hogy ezek a golyók halált okoznak? Eltávolították, az utolsó szemgolyóig mindet eltávolították. És nekünk is ezt kell tennünk. Ha észrevesszük azt, hogy bűn van a mi életünkben, akkor ezt el kell távolítani onnan. Ezt úgy tehetjük meg, hogyha imádkozunk az Úr Jézushoz, hogy bocsásson meg nekünk, és segítsen, hogy az életünk megváltozzon. És minden bűn, ami az életünket terheli, akár a legkisebb rossz szokás is, azokat mind az Úr Jézus vegye el tőlünk, mert mi nem akarunk ezekkel élni. És ez a megoldás. És ekkor lesz nekünk életünk, örök életünk.
Áldom szent nevet a mézzel folyó földeken, hol nincs hiányom semmiben, áldom nevedet. Áldom szent nevet, az út a pusztába vezet, a száraz kietlen helyen, áldom nevedet. Minden áldás dicséretét formál szívem, ha körülzár a sötétség, azt mondom én, hogy áldott legyen az Úr neve, áldom nevedet. Áldott legyen az Úr neve, áldott legyen hatalmas neve. Áldom szent neved, ha éppen minden rendben megy, a napfényes az életem, áldom nevedet. Áldom szent neved, a szenvedések útján is, bár könnyek között áldozom, áldom nevedet. Minden áldás dicséretét formál szívem, ha körülzár a sötétség, azt mondom én, hogy áldott legyen az Úr neve, áldom nevedet. Áldott legyen az Úr neve, áldott legyen hatalmas neve, áldott legyen az Úr neve, áldott nevedet. Áldott legyen az Úr neve, áldott legyen hatalmas neve. Te adsz és elveszel, te adsz és elveszel, a szívem így felel, hogy áldom szent neved. Te adsz és elveszel, te adsz és elveszel, szívem így felel, hogy áldom szent neved. Minden áldás dicséretét formál szívem, a körülzáros sötétség, azt mondom én, hogy áldott legyen az Úr neve, áldom nevedet. Áldott legyen az Úr neve, áldott legyen hatalmas neve, áldott legyen az Úr neve, áldott nevedet. Áldott legyen az Úr neve, áldott legyen hatalmas neve. Áldom szent neved a mézzel folyó földeken, hol nincs hiányom semmiben, áldom nevedet. Áldom szent neved, az út a pusztába vezet, a száraz kietlen helyen, áldom nevedet. Néhány szóba szeretném elemezni a mi saját életünket, a hétköznapi dolgainkat, és szeretném, hogyha lelki tanácsot kapnánk ezekre. Hogyha akárhol is vagyunk, nagyvárosban vagy faluban, de bemegyünk egy hivatalba, vagy különböző helyekre, akkor táblákat látunk kitéve. Ki van téve az, hogy hol lehet dohányozni, ki van téve az, hogy esetleg ne kopogtassunk az ajtón, mert zavarunk ezzel, ki van téve esetleg az, hogy milyen sorszám a következő. Tehát különböző táblák irányítanak és figyelmeztetnek bennünket, hogy miként hogyan tegyünk. De láttunk-e már olyan táblát kitéve mondjuk egy ajtóra, hogy belépés csak bűnösöknek?
Nem tudom, láttunk-e már ilyen táblát? Hát nem sűrűn. Nem tudom, hogyha egy ilyen táblával találkoznának szembe, hogyha egy ilyen táblát látnának magukkal szembe, hogy belépés csak bűnösöknek, akkor mit éreznének? Lehet, hogy arra gondolnának, hogy ho-ho, akkor én nem megyek be, mert ez csak bűnösöknek. Pedig mindannyian bűnösök vagyunk. Isten igéjében azt találom a Márk evangélium a 2. fejezetében, és itt a 17. versben Jézus ezt mondja. Nem az egészségeseknek van szükségük orvosra, hanem a betegeknek. Nem azért jöttem, hogy az igazakat meglátogassam, hanem hogy a bűnösöket hívjam megtérésre. Milyen különös, nem? Jézus azért jött erre a földre, hogy a bűnösöket keresse meg. Kérdés az, hogy bűnösnek tartom-e magamat. No, ne gondoljanak semmi komoly dologra, hogy elkövettem volna valamilyen nagy gaztettet, hogy kiraboltam volna egy bankot, vagy feltörtem volna egy autót, vagy megöltem volna egy embert. Na nem, ilyen dolgokat nem teszek, és gondolom önök se, legalábbis legtöbbünk. De azért mégis bűnösök vagyunk, nem? Mégis érezzük, hogy vannak hiányosságaink, olyan dolgok, amiket másképp kellene tennünk. De vajon bevalljuk ezt? Vagy csak hasonlítgatjuk egymáshoz önmagunkat? Ha a szomszédra vagy az ismerősünkre nézünk, azt mondjuk, hogy hát azért én külön vagyok nála, én azért nem vagyok olyan, mint ő. Vajon elfogadjuk-e, hogy bűnösök vagyunk? Ez az első nagyon nagy pont, amin át kell mennünk. Mert gondoljunk csak bele Jézus példájába. Ő azt mondta, hogy a betegeknek van szükségük az orvosra, nem? Mi férfiak elég ritkán járunk orvoshoz, mert túl büszkék vagyunk, és arra gondolunk, hogy na, nehogy már, még azt gondolják, hogy betegek vagyunk, az gyengeség. Na, nem akarunk gyengének látszani. Ezért nem megyünk el orvoshoz, legalábbis legtöbbünk. És aztán, amikor már nagy baj van, akkor meg már sokszor hiába, nem? Azt mondja Jézus, hogy a betegeknek van szükségük orvosra. Ő azért jött, hogy a betegeket meggyógyítsa. Azért jött, hogy a bűnösöket megkeresse, nem pedig azokat, akik igazaknak tartják magukat. Én azért el szoktam járni orvoshoz, mert szeretem tudni, hogy milyen állapotban vagyok. Jó tudni azért, hogy mennyire vagyok egészséges, vagy esetleg valami betegség felütötte a fejét a testemben. És múltkor, amikor orvosnál voltam, egy ilyen általános viziten, nagyon sok ember ott volt a rendelőben, de hát gondolom, hogy önök is ezt tapasztalják. Mindenki mondta jobbról balról, hogy milyen baja van, meg különböző jó tanácsok. És hát valaki engem is megszólított, és kérdezte, hogy fiatalember magának mi baja van? És hirtelen nem tudtam, mit válaszoljak. Mondjam azt, hogy hát tulajdonképpen semmi, csak itt ücsörgök. Nem akartam, hogy arra gondoljanak, hogy esetleg csak melegedni jöttem be. És hát rám nézett, hogy semmi, és mégis itt van. Hát igen, mert gyakorlatilag szeretném tudni, hogy mennyire vagyok egészséges. Persze, furcsa egy jelenet, meg nem sokan szokták ezt csinálni, mert akik betegek, azok mennek orvoshoz, nem? Ugyanígy van lelki értelemben is. Hogyha bűnösöknek érezzük magunkat, ha csak egy pici bűn is van bennünk, és annyi biztos van, akkor jöhetünk Jézushoz. Ne szégyeljük magunkat, mert Jézus a bűnösökért jött. Voltak abban az időben is vallásos emberek Jézus idejében, akik azt gondolták, hogy igazak, és nem jöttek Jézushoz. Nem is sikerült nekik megmenekülniük. De hogyha bűnösnek érezzük magunkat, ha lelki betegnek, jöjjünk hozzá. Ő meggyógyít bennünket, mert ő a nagy orvos. Ezzel műsorunk véget ért. Örülök, hogy néhány percet együtt tölthettünk, és kívánom, hogy ezek hasznosak lehessenek a hétköznapi életben is, hogy fel tudják használni mindazt, amit itt tanultunk. Hogyha bármilyen észrevételük van, vagy bármilyen megjegyzésük, a képernyő alján lévő elérhetőségeimen ezt megtehetik. Nincs más hátra, mint hogy elköszönjek, Jóisten áldását kívánom. Viszontlátásra!